Szokatlan sürgésre figyelhettek fel kedden este a régi magtár udvarán az arra járó csíkszeredaiak. Terített asztal, rotyogó paprikás krumpli és hangoló zenekar fogadta a katalán család meghívására érkező vendégeket. Hölgyeim és uraim! És rövidesen el is kezdődött a lakodalmi ünnepség. Hamarosan itt az új pár, azonban az a váratlan eset történt, hogy itt kint a sarkon lerobbantak, megkérünk 5 fiatal embert, nem muszáj fiatal legyen, de legalább 5-6-an segítsenek betolni az autót, sajnos itt rekedtek pont a sarkon. A sors iróniája. A mennyasszony. A házigazda katalán család megosztotta a vendégekkel a Fontenadekex csodáját. A belekevert szagos müge szirupnak köszönhetően a Salvador Díaz család tagjai nem öregszenek. A csodás összetevő másokra azonban hatástalan. Katalán szokásoknak megfelelően a fiatal pár nyitótánca a flamenco volt. Lola, a mennyasszony, nagy pocakját meghazudtoló kecsességgel mutatta be a marcaje. A helybéli szokások sem maradtak el. Vicceskedvű, izmoskarú fiatal emberek ellopták Lolát, akit vőlegénye Javier kemény próbatétel árán váltott ki. A táncos mulatságot este 10 óra magasságában váratlan fordulat szakította félbe. Elment a mennyasszony magzatvize, és az ifjú pár a kórházba sietett. Lola és Javier esküvőjén a Salvador Díaz család élete fontos pillanatainak lehettünk tanulni. Vajon miként folytatódik a katalán család további élete Csíkszeredában?